Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Salád Gergely, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem és a Magyar Külügyi Intézet munkatársa. A műsor támogatója a Hold, a hosszú távú megtakarítások szakértője. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt ma Salád Gergely, sinológus, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem és a Magyar Külügyi Intézet munkatársa. A beszélgetést a rádióban felvételről hallják. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot, köszönöm. Az Európai Unió nemrég határozott arról, hogy 15 és 38,5% közötti büntetővámot fog kivetni a kínai autóipari termékekre már eddig is meglévő vámok mellett. Így majdnem 40% vámot is akár kivethet, mert hogy megsértik a nemzetközi kereskedelmi szabályokat, magyarán az autóiparukat államilag támogatják. Németország utálta a döntést, ellenezte is, Kína pedig állítólag tárgyalna. Milyen következményekkel járna egy kereskedelmi háború Kínával? Ez valahogy kiszámolható? Nehéz természetesen előre látni, hiszen hogyha kitör egy kereskedelmi háború, akkor mind a két fél rögtön reagál rá, és próbál alternatív partnereket találni, és azt most így nehéz megmondani, hogy kinek milyen partnereket sikerül találni. Az biztos, hogy egy kereskedelmi háború mind a két félnek fájna. Tehát lehet Kínának kárt okozni, tudunk oda szúrni, ahol Kínának nagyon fáj, de ők is tudnak oda szúrni, ahol nekünk nagyon fáj. Az, hogy Kína állítólag tárgyalna, ez a kínai hozzáállásba bele szokott férni? Én azt gondolom, hogy magyarán meg lehet ijeszteni Kínát ezzel, hogy belengetek egy majdnem 40%-os vámot, és akkor rögtön megkunyászkodik és tárgyal? Hát ez már nem csak belengetve van, ez lényegében el van fogadva, és még előtte próbálta megakadályozni. Tehát a kínai kereskedelmi miniszter az lényegében Európába költözött az elmúlt hetekre, és itt ingázott a különböző nagyobb tagállamok között, hogy próbáljon lobbizni a büntetővámoknak a megszavazása ellen. Ez nem sikerült neki, úgyhogy ők hetek, illetve inkább hónapok óta próbáltak elkerülni, hogy ez a döntés megszülessen. Ez alapvetően inkább a kínai mentalitásból következik, hogy ők azért nem annyira szeretik az asztalt feldönteni, vagy akkor szokták az asztalt ránk dönteni, amikor nincsen más választásuk. Egyébként inkább kompromisszumokat, hátsó kapukat, megkerülő utakat, egyebeket keresnek. De azt komolyan kell venni, hogy azt mondta állítólag, hogy tárgyaljunk, és akkor majd félúton fogunk találkozni? Hát ez egy ilyen kínai mondás, hogy nyilván a félutat úgy gondolják, hogy inkább az a találkozási pont az a kínai érdekekhez közelebb legyen, de hát végül is ez egy olyan kérdés, ahol Európában sem volt egységes az álláspont. Tehát itt nem arról van szó, hogy van valami, ami szörnyű rossz Európának, és ezt el akarjuk kerülni, és ezért az összes tagállam az EU-ban egységesen föllép Kína ellen, hanem épp hogy meglett a többség. Vagy pontosabban épp, hogy nem lett meg a többség már az Európai Bizottság által bevezetett ideiglenes szankcióknak a véglegesítételére. Például a németek, azok ugye, ahogy ön is említett a felvezetőben, ellene szavaztak. Ugye Magyarország is ellene szavazott, Szlovákia is természetesen, hiszen nagyon kitett a német autógyáraknak a piacainak, meg még Málta, meg Ciprus is ellene szavazott, és 12 tagállam tartózkodott, úgyhogy épp hogy lett csak meg a többség a vámoknak a véglegesítétele mellett. De a kínaiakról sok mindent szoktunk feltételezni, de azt nem, hogy ne értenének az üzlethez. Azt ők értik, hogy miért gondoljuk mi, hogy ők nemzetközi kereskedelmi szabályokat sértettek meg? Hát ez el lett nekik mondva, tehát elég világosan közölve lett velük, hogy az szerintük, ahogy ők az elektromos járműgyártókat támogatták államilag, az nem fér bele a mi szabályainkba, tehát ők valószínűleg ezt értik. Nem is azt mondták, hogy tulajdonképpen ez nem is igaz, és teljesen megalapozatlanok ezek a vádak, hanem éppen ezért kezdtek valamilyen kompromisszumos megoldásba gondolkodni, hogy jó, volt egy kis állami támogatás, meg nem úgy, meg különben is borítsunk rá fájtlat, és mondjuk védővámok helyett legyen az, hogy mi vállaljuk, hogy 30 000 eurónál olcsóbb autót nem szállítunk az Európai Unióba, és akkor ezzel tulajdonképpen el lehetne, vagy ki lehetne húzni a dolognak méregfogát. A kínaiak hogyan képzik az árakat? Hát úgy, hogy jól járjanak. Itt nagyon
Azért kérdezem, mert volt a Képakereskedelmi miniszter mondta, hogy az valamelyik kamara felhatalmazást kapott arra, hogy az iparági sztenderdeknek megfelelően árazzon. Ebből a mondatból én azt szűröm le, hogy eddig nem az iparági sztenderdeknek megfelelően áraztak. De el kell különíteni a kínai piacot, meg a külpiacokat, illetve az utóbbiakon belül is persze óriási különbségek vannak. Kínában rengeteg autógyártó van, rengeteg elektromos autógyártó is van, és ezek elképesztően éles árversenyt folytatnak egymással. Tehát miközben óriásiak az eladásaik, lényegében az új autóeladásoknak az 50% az Kínában meg elektromos, jövőre még több lesz, aztán még több lesz. Ekközben a profitja a cégeknek az rendkívül alacsony, a többség pedig veszteséges, mert egész egyszerűen olyan árversenyben vannak, hogy próbálnak ugye egymás alá menni az árban, és alig tudnak profitot realizálni. Ez a kínai piac. És ez az itt termelődő veszteséget próbálják külföldön értesíteni, ellentételezni, ellensúlyozni. Nyilván mondjuk Afrikába vagy Dél-Kelet-Ázsiában mondjuk luxusautókból, amin igazán nagy profit van, magas kategóriájú autókból kevesebbet tudnak eladni, mint az ilyen zsíros piacokra, mint az Európai Unió. Azért is szeretik az Európai Uniót, mint piacot. És akkor vagyunk mi, ahol meg hát ránéznek, hogy itt mennyibe kerül egy elektromos autó, mondjuk egy Volkswagen, meg egy Tesla, alá mennek, nem tudom, $500, meg $1000, és így is sokkal nagyobb a profitjuk, mint ugyanazon az autón Kínában, és lényegében így határozzák meg az árat. Nagyon nehéz volt a döntés. Azt ki lehet számítani, hogy kilövi lábon magát inkább, ha ez a büntetővámpolitika a kínai törekvések ellenére úgy lesz, ahogy most le van írva? Mi vagy ők? Hát nyilván, akik megszavazták, azok úgy gondolják, hogy mi kevésbé lőjük lábon magunkat, mint a kínaiakat. Akik meg nem szavazták, meg ők meg úgy gondolják, hogy ez inkább a saját lábunknak az átlövése, és nem a kínaiaké. Tehát ezzel kapcsolatban nem volt egységes álláspont a kínaiakkal, vagy az európai szereplők között, meg hát nyilván az európai szereplők is különbözőek. Ugye a németek azért voltak a büntetővámok ellen, mert az összes német autógyár rendkívül nagy erőkkel jelen van Kínába, exportálnak is oda autókat, gyáraik is vannak, illetve rengeteg ilyen közös vállalata, együttműködése van a német cégeknek a kínaiakkal. Hogyha ezek a kapcsolatok felbomlanak, mert mondjuk a kínaiak kitalálják, hogy hát tulajdonképpen a Volkswageneknek a hátsó kerekének a felfüggesztése az mégse felel meg a kínai szabványoknak, és ezért több Volkswagen nem lehet Kínában eladni, akkor a Volkswagen óriási bajba lesz, hiszen a legnagyobb piacáról van szó. Ugyanez például a francia autógyárakra, vagy Stellantis csoportnak a kocsiaira, Peugeot-ra, Citroenre nem igaz, ők nincsenek ilyen mélyen benne a kínai piacra, és ezért ők a kínai autókra elsősorban nem mint mondjuk együttműködési partnerekre, vagy egy legyőzendő versenytársra tekintettek, hanem kizárandó versenytársra. Úgyhogy nyilván a franciák kevésbé lövik lábon magukat, mint a németek. Van esély a megállapodásra? Tehát a kínaiak jól tudnak tárgyalni a megállapodás érdekében? Fűződik hozzá annyi érdekük, hogy elég engedményt tegyenek, vagy nem fűződik hozzá annyi érdekük? Vagyis mekkora nekik az európai piac? A világ azért nem Európából áll. De az igazi nagy profitot azt azért a fejlett országokban lehet realizálni. Tehát fontosabb az európai piac nekik, mint amekkora mondjuk a demográfiai súlya Európának a világon, hiszen nagy mennyiségben prémium kategóriás vagy magasabb kategóriás autókat itt lehet eladni. Az észak-amerikai piacról teljesen ki vannak zárva, ott az amerikaiak is, illetve a kanadaiak is 100%-os büntetővámmal sújtják már a kínaiakat, és ott nem nagyon van miről tárgyalni. Oda egyszerűen kínai elektromos autó nem teszi be a lábát. Egyébként hát megmarad a fejlődő országoknak a piac, ami persze nem kicsi, tehát ez egy 7 milliárdos piac, és természetesen abból is meg lehet élni, de azért hiányzik az extra profit, amit mondjuk Európában zsebre tehetnének. Ezért aztán tárgyalnak, és most is jelezték, hogy még mindig tárgyalnak, meg a WTO-hoz fordulnak. Itt nyilván ők is számolgatnak, hogy mi az, ameddig még elmehetnek, ami még megéri nekik, és mi az, vagy melyik lesz az a pont, ahol igazából el kell engedniük ezt a történetet. Amikor a kínaiak a WTO-hoz fordulnak, az azt jelenti, hogy ők a világkereskedelem nyugati intézményeit azt egyébként ilyen döntőbíróságként elismerik?
Persze, ők a WTO-nak a tagjai 2001 óta, és a kereskedelmi vitáiknak a nagy részét a WTO-nál rendezik. Itt ebben az ügyben az Európai Unió is fordulhatott volna a WTO-hoz, csak úgy gondolta, hogy sokkal gyorsabb és hatékonyabb, hogyha saját hatáskörbe vezeti be a büntetővámokat, mint hogyha még a WTO-hoz fordul, és nem tudom, megvárja még majd 3 év múlva a WTO-nak az illetékes bizottsága hoz egy döntést, amit aztán a másik fél az vagy fellebez, a fellebbviteli fórum a WTO-nak az meg működésképtelen, mert az amerikaiak nem szavazzák meg a kiesett bíráknak a pótlását, úgyhogy ez egész egy ilyen zsákutcába jutna, úgyhogy nyilván a kínaiak is igazából egyfajta nyomásgyakorló eszközként használják azt, hogy WTO eljárással fenyegetőznek. Ők is jobbnak látnák közvetlenül megegyezni az EU-val. A hírek szerint tejtermékekre, konyakra, meg sertéshúsra gondolkodnak azon, hogy büntetővámokat vessenek ki. Ez nem tűnik egy súlycsoportban lévőnek az autóiparral. Miért pont ezeket választják? Egyelőre azokat a termékcsoportokat próbálják megtalálni, amivel jól oda lehet szúrni azoknak, akik leginkább kardoskodtak a büntetővámok mellett. De spanyolok, ugye azok kardoskodtak? Nem annyira kardoskodtak, és hát spanyol termékeket akarnak megvámolni. A spanyolok nagyon sokáig kardoskodtak, és az egyik ország, amit sikerült átállítani a tartózkodó táborba, a kínai kereskedelmi delegációnak, az éppen a spanyolok voltak, tehát néhány héttel ezelőttig még a spanyolok a franciákkal együtt nagyon támogatták ezeket a büntetővámokat, mire kaptak egy üzenetet, hogy hát Spanyolország jelentős sertéshús exportőr kínai viszonylatban, és jobban járnának a spanyolok, hogyha a kínaiak nem kezdenék el megvizsgálni a spanyol sertéshúsnak a nem tudom milyen tartalmát, vagy a spanyol sertéshús termelő ágazatot támogató spanyol politikákat, amik esetleg ellen van a WTO szabályoknak, tehát a spanyolok szépen átslisszoltak, és ők a tartózkodó kategóriába, tehát ez náluk működött. A franciáknak meg nyilván ilyen első figyelmeztető szúrásként a konyak az jól jöhet, aztán ez csak az első lépés, tehát a kínaiak azok nem fognak fehér zászlót lobogtatva távozni erről a csatatérről, tehát hogyha ezek a finom figyelmeztetések, hogy a konyakot picit megvámoljuk, a sertéshús, tejet, ilyesmit, amiket kell céloznak, tehát ezekkel konkrét államokra céloznak, hogyha ezek nem jönnek be, akkor jöhet az Airbus, vagy jöhetnek a nagyobb francia gyártók is. De az Kínának megérni? Tehát azt például tudná pótolni? Mindig az a kérdés merül föl, hogyha kizárok valakit a piacomról, elő tudom-e állítani saját magam, vagy tudok-e venni máshonnan? Hát ilyenkor nyilván megnézik az adott termékcsoportot, hogy szükségünk van az adott termékre. Értelemszerűen mondjuk francia konyakra olyan óriási szüksége nincsen Kínának, tehát 5000 évig el volt a konyak nélkül, elmúlt 20 évben rászoktak, de valószínűleg, hogyha eltűnnek a francia konyakok, vagy akár a vörösborok a polcokról, azt azért túl fogják élni a kínaiak, vagy hogyha nem élik túl, akkor ha a konyakot nem is, azért vörösbort tudnak máshonnan is szerezni, Ausztráliából, vagy Chiléből, vagy akár horribile dictum Magyarországról. Szóval megnézik, hogy szükségük van a termékre, és nyilván, hogyha szükségük van az adott termékre, és azt nem tudják máshonnan beszerezni, akkor arra a termékre ők nem fognak vámot kiszabni. De hát azért a legtöbb terméket elő tudják maguk állítani, tehát nem túl jelentős a francia autóexport Kínába, de azért vannak francia gyártók jelen Kínában, azok nélkül ellennének a kínaiak. Hogy kell beszámolni a Európában termelő kínai vállalatokat, meg a Kínában termelő európai vállalatokat, mint például a Volkswagen-t ebbe a csatába? Azok már belhonosnak számítanak mindkét országban, azokat nem fogja érinteni, vagy azokat is fogja? A vámok azok nem érintik ezeket a cégeket. Tehát az egyik megoldás, amiben a kínaiak gondolkodnak, pontosan nem csak gondolkodnak, hanem cselekszenek is, az az, hogy a termelést az EU-n belülre telepítik. Tehát az, hogy Szegeden épül a BYD-nak, a legnagyobb elektromos autógyártónak a gyára, az egyenesen annak a következménye, hogy az Európai Unió már ugye évek óta fenyegetőzik a büntetővámokkal, márpedig a Szegeden összecsavarozott BYD-k azok Made in EU kategóriába fognak esni, tehát azokra nem lehet büntetővámot kiadni. Úgyhogy ha az a gyár elkezdi a termelését, akkor a BYD az jót fog mosolyogni azért mindenféle szankciókkal. És természetesen
más cégek meg nem, akiknek még nincsen gyáruk, de hát most éppen emiatt több kínai elektromos autógyártó cég is tárgyal európai partnerekkel arról, hogy ott épít gyárat. Tehát ha már egyszer benn van a piacon az adott gyár, az arra már vámot nem lehet kivetni, értelemszerűen, hogyha egy német autógyár működik Kínában, arra sem, annak a termékeire sem lehet büntetővámot kivetni, de hát a világ ismeri a nem vám jellegű akadályoknak a fogalmát is. Ez az, amit említettem, hogy ki lehet bármikor találni, hogy az adott gyárban a piszoárnak a távolsága a csaptól az nem felel meg a kínai szabványoknak, és ezért azt a gyárat mondjuk bezárják 2 hétre, amíg átépítik a férfi WC-t. Vagy ilyen jellegűt nyilván bármit ki tudnék találni, és hát a kínaiak is tudnak találni ilyesmiket. De azzal nem számolnak, hogy ezt előbb-utóbb valaki kitalálja, Csongrád megyei polgármesteri hivatal munkavédelmi osztályvezetője kitalálja, hogy a gigantikus BYD gyárban a lépcső az nem jó kanyarodik. Hát Csongrád megyei kormányhivataltól én nem félnék ebben az ügyben. Ugye Magyarországon kifejezetten preferáljuk a kínai befektetőket. Tehát Magyarországon ilyen jellegű problémáik lennének, azt én a jelenlegi helyzetben kizártnak tartom. Nyilván hosszú távon ez is előfordulhat. Nyugat-európai országokban természetesen ez bármikor előfordulhatna, de azért ugye ott sokfajta érdek van. Nyugat-európai országban is. Tehát egyrészt nyilván a helyi gyártóknak nem érdekük, hogy oda a szomszédjukba betelepedjen mondjuk egy kínai autógyár. Ugyanakkor mondjuk egy adott, nem tudom, spanyol tartományban, vagy szlovákiai megyében, ahol éppen óriási a munkanélküliség, és nem volt már befektetés 20 éve, ott iszonyatosan örülnek egy ilyen munkahelyteremtő vállalkozásnak, és nagyon magasról tesznek arra, hogy az a munkahelyteremtő vállalkozás az esetleg egy nem tudom, másik EU országbeli konkurens cégnek fájni fog, ők támogatni fogják ezért. Aztán a nyugat-európai országokban is nagy tárgyalások mennek, és a helyi erők a tárt karokkal fogadják a kínai befektetőket. A BYD gyárért is nagy verseny zajlott különböző országok között, amit végül is ebben az esetben Magyarország nyert meg, de hát bőven vannak más beruházások, amiket meg nem Magyarország nyert meg, és ezeket nagy örömmel fogadják Németországban és Franciaországban és máshol is. De az volna valamiféle win-win szituáció, amit a Volkswagen vezére mond, hogy ha már jön és itt fektet be, akkor az már európai, és csinálja ezt mindenki, és akkor kapjon előnyt, és akkor vége a kereskedelmi háborúnak? Hát nehéz megmondani, mi lenne a win-win szituáció, mert nyilvánvalóan Kína kőkemény versenytárs, és hát a verseny az fáj. Tehát ott lesznek a versenynek vesztesei is. Kínaiak ugyan árérték arányban nagyon jó, mondjuk az elektromos autókat tudnak adni, világon a legjobbak. Tulajdonképpen, tehát egész egyszerűen Európa ebben az ügyben, ahogy a napelemek ügyében, ahogy az akkumulátorok ügyében elaludt, és jó néhány éves hátrányban vagyunk a kínai gyártókhoz képest. Az európai napelemek 90%-át a kínaiak gyártják. Igen. Az európai napelemipar tönkrement. Abszolút. Ilyen nem létezik, és ugye nagyon szeretnénk, hogy ez ne következzen be mondjuk az akkumulátorok vagy az elektromos autóknak a területén, de egyelőre nagyon efele haladunk. Úgyhogy ezek fájnak, hát nyilván a hosszú távú megoldás az valami olyasmi tud lenni, hogy hagyjuk, hogy ezek a cégek, ezek tényleg mondjuk egy igazságos versenyben játsszák le, és ne a mindenféle titkos, meg nem titkos állami támogatások, meg ilyen adminisztratív akadályok, nem vámjellegű tarifák, meg vámjellegű vagy nem vámjellegű akadályok, meg vámok határozzák meg azt, hogy ki kerül ki győztesen a versenyből, de hát ezt az állapotot nehéz elérni. Meg mindenképpen lesznek vesztesek. De hogyha maradjunk a BYD-nál, ha az betelepül Szegedre, akkor ott már és az unió területén van, akkor már fogalmilag kizárt, hogy a mi fogalmaink szerint tiltott állami támogatásokat kapjon? Hát azt Pekingbe döntik el, azt nem Budapesten meg Szegeden fogják eldönteni. Miért ne kaphatna egy másik számlára? Hát az, hogy van valahol egy titkos számlája, vagy nem tudom, melyik beszállítója ingyen kap mondjuk, nem tudom, ingatlant, vagy kedvezményes állami hitalt kap valahol, nem tudom, Ganszú tartomány belsejébe, ezt természetesen nem tudjuk kizárni, ellenőrizni. De
tulajdonképpen erre nincsen szüksége már a BYD-nak. Kínában is ezeket a támogatásokat, ezeket már építik le. Nagyon sok támogatást már leépítettek, mert ezekre a 2010-es években volt szükség, amikor semmiből létre kellett hozni egy vadonatúj iparágat, egy olyan iparágat, ami ledominálja a világot. Ez tulajdonképpen sikerült, tehát most már nincsen szükség ilyen támogatásokra. Egyébként meg hát elvileg azért az EU-nak megvannak az eszközei, hogy megvizsgálja, ha már itt van bejegyezve az adott cég, ugye ez itt adózik, itt lehet megvizsgálni a könyvelését, ott valahogy elvileg ki lehet szűrni az ilyen tiltott támogatásokat, de hát természetesen teljesen nem. Ahogy azért valljuk be, az Európai Uniós országok is szokták támogatni a saját iparaikat, tehát hogyha elmegyünk Németországba, hogy nem, ott minden rendőrautó az német gyártmány, Franciaországban minden rendőrautó francia gyártmány, pedig elvileg ők ugye ugyanazon a piacon versenyeznek, de valahogy mégis Franciaország mindig a francia, Németország mindig a német gyártók nyerik a rendőrségnek a beszerzési tendereit, tehát itt is vannak ilyen jellegű támogatások. Ezeket természetesen kínai cégek esetében sem lehet kizárni, más jellegű támogatásokra gondolva persze. A büntetővámokat megszavazók azok azzal érveltek, hogy az Európai Unió gazdaságának 7%-át adó autóipart komoly veszély fenyegeti, hogyha a kínaiak itt mindent letarolnak. A kínaiakat érdekli az, hogy egy piacon az ő jelenlétük, dominanciájuk mit okoz? Például a napelemeknél úgy tűnt, hogy nem nagyon izgatta, mert óriásit nyertek rajta, ez az iparág az Európában tönkrement. Tehát izgatja a kínaiakat a gazdasági fejlődésüknek más területen érezhető hatása, vagy üzlet az üzlet? Hát nem fognak krokodilkönnyeket hullatni azért, mert mondjuk néhány európai autógyárnak be kell zárni a kapuit, tehát természetesen ez nem érdekli őket, de hát a kínai cégek azok abszolút kapitalista módon működnek. Nem emberbaráti intézmény egy kínai autógyár, úgyhogy ők dominanciára törekszenek, akármilyen károkat is okoznak ezzel a másik félnek, de hát ezzel azt hiszem, hogy a világ összes kapitalista cége így van. Hogy születnek Kínában az ilyen típusú gazdasági döntések? Az egy központosított állam, de azt mondja, hogy rendkívül éles verseny zajlik a belső piacon. Ott mindenki a legjobb piaci tudása szerint küzd, vagy azért időnként meg kell kérdezni egyel-kettővel följebbi fórumokat, hogy ez jó-e így? Az alapvetően úgy működik, hogy a központi kormányzat az meghatároz ilyen irányokat, hogy mik azok az iparágok, amiket fejleszteni kell, mik azok a technológiák, amiket fejleszteni kell. Ezeket ilyen 5 éves tervekben, meg párt dokumentumokban, egyebekben így lefektetik, hogy mondjuk a következő 5 évnek vagy 10 évnek a prioritása legyen mondjuk az elektromos autózás. Erre bizonyos összegeket el is különítenek. Közvetlenül a központi költségvetés nem fogja a cégeket támogatni, hanem ezeknek a dokumentumoknak, célkitűzéseknek az alapján a helyi kormányzatok, ahol működnek az adott cégek, ahol személyes nexusban vannak a helyi párttitkár, meg a polgármester, meg a cégnek a vezérigazgatója. Ott látják a helyi párttitkár, hogy na most odafent azt akarják, hogy erős elektromos autóipart építsünk, vagy bármi mást, ugye rengeteg más területet is így fejlesztenek, akkor, hogyha jó pontokat akarok szerezni a karrieremhez, és azt akarom, hogy előléptessenek, akkor nekem most arra kell figyelnem, hogy az én rám bízott területen az adott iparág fejlődjön, és akkor megkeresem azokat a cégeket, akik ilyen versenyképesnek tűnnek, tehát ahol van esély, látom a esélyt arra, hogy belőlük fajsúlyos szereplő legyen. És akkor adok nekik egy kis kedvezményes hitelt, adok nekik olcsón földet, bevezettem hozzájuk ingyen, vagy nagyon olcsón, áramot, meg a gázt, meg utakat építek, meg egyebeket, és esetleg nekik egy csomó pénzt. Spórolok nekik egy csomó pénzt, kedvezményes hitelhez juttatom az állami bankrendszeren keresztül, és esetleg még akár készpénztámogatást is nyújtok arra, hogy a K+F tevékenység elősegítése címszóval konkrétan készpénzt adok az adott cégnek. Ez történt meg a 2010-es években, és akkor ezt ugye minden helyi kormányzat csinálja, és hirtelen megjelenik 100 vagy 500 autógyártó, vagy elektromos autógyártó az országban, hogy ebben az esetben ez történt. Először meg kell
már bizonyítaniuk kell, hogy az otthoni piacon életképesek, akkor a nagy része az kihullik. Aki kihullott, az több állami támogatást nem kap, akkor azt leírják vesztességként. Aki életben marad, az viszont olyan harcedzet lesz, hogy a világ legkeményebb piacán életben marad, hogy az már jó eséllyel helytáll a világpiacon is. Aztán, hogyha ott is sikeres lesz, akkor természetesen esetleg továbbra is kap állami támogatásokat, hogyha van szükség rá. Hogyha nincs, akkor is ilyen nemzeti bajnokként fogják kezelni, és nagyon szeretni fogja őt az állam. De tehát olyan nincsen, hogy hosszú távon egy veszteséges, pénznyelő céget támogassanak a helyi kormányzatok, hiszen az fekete pont lesz a helyi párttitkárnak, akkor nem fogják előléptetni, hogyha elköltött nem tudom x milliárd juant, és nem lett belőle semmi. Ezért aztán jól megválogatják, hogy kiket támogatnak, azok közül is rengetegen elbuknak, hiszen nincsen szükség annyi gyártóra, szinte egyik területen sem, amennyi most Kínában van. Akik túlélnek, azok iszonyatosan versenyképes vállalatok, és azok halálos veszélyt jelentenek mindenkire a világon. Azt meg lehet mondani, hogy mi a kínai gazdaság motorja ebben a pillanatban? Hát bármi is legyen, az nagyon akadozik. Ugye az elmúlt éveknek az egyik motorja ez mindenképpen az export volt, belül pedig az ingatlanpiac. Most mind a kettő komoly problémákkal küzd. Éppen a néhány napja jöttek ki az elmúlt havi exportadatok, amik sokkal rosszabbak, mint amire mindenki számított. Az ingatlanpiaci problémák azok pedig hát évek óta ismertek. Ugye az látszik, hogy a kínai gazdaságon belül, ugye a világ átlagnál nagyjából 20%-kal nagyobb a súlya a beruházásoknak, és 20%-kal kisebb a súlya a belső fogyasztásnak. Ez egy elég egészségtelen szerkezet, és hát ezen próbálnak változtatni. De a belső fogyasztást azt hogy lehet változtatni? Több pénzt fizetnek az embereknek, annak látjuk, hogy milyen korlátai vannak, abból előbb-utóbb infláció lesz. Hát pedig most éppen ez a terv. Múlt néhány napja jelentette be a pénzügyminiszter azt, hogy elengedik a költségvetési hiányt, hitelt vesz fel a központi kormányzat éppen arra, hogy pénzt szórjanak az emberek közé. Nyilván nem így fogalmaztak, meg nem mondták meg, hogy pontosan mekkora összegről van szó, de azt jelezték, hogy a nem tudom, szegényebb rétegeknek valamiféle juttatásokat adnak, meg a ingatlan piaci szereplők, vagy a ingatlan problémákba beleragadt állampolgárokat is valahogy próbálják kimenteni. De ez egy nagy problémája Kínának, hogy hagyományosan nagy a megtakarítási ráta, tehát a háztartások megtakarítási rátája az 47%, összehasonlításként az USA-ban, ha jól emlékszem, 18% körül van, de nem költik el a pénzüket, hanem tezaurálnak, gyűjtik, befektetik esetleg, és ezért nem pörgetik a gazdaságot. Ezt az arányt szeretnék a kínaiak majd a kínai kormányzat már tizedek óta tulajdonképpen lejjebb vinni, hogy költsétek már a pénzeket, úgyhogy hát hasonlóan, ahogy Magyarországon itt is időnként meg vannak fedve az állampolgárok, hogy nem fogyasztanak eleget. De itt meg van magyarázva, hogy miért nem fogyasztanak eleget. Hát volt egy olyan 2 évünk, amikor brutális infláció volt, és mindenki megrémült, hogy ilyen még jöjjön. De Kínában ilyesmiről nem hallottunk. Kínában ilyesmiről nem volt. Természetesen itt véget is érnek a párhuzamok Magyarország meg Kína között. Kínában egyelőre az inflációs veszély az nem nagy. Kínában egyelőre defláció van, vagy ilyen defláció közeli állapot. Pont ez okozza az egyik problémát, hogy miután az árak nem emelkednek, sőt egy csomó esetben csökkennek, az emberek már csak azért sem vásárolnak, mert hát ha ugyanaz a termék, hogy lehet, hogy kéne nekem most egy mosógép, de lehet, hogy 3 hónap múlva még olcsóbb lesz, ezért nem veszem meg a mosógépet, és ez egy ilyen spirált alakított ki Kínában, hogy miután nem lehet eladni a mosógépeket, ezért még lejjebb szállítják az árat, még olcsóbb lesz, és azzal megint tovább fokozzák ezt az elképzelés az emberekbe, hogy itt idővel minden olcsóbb lesz. Úgyhogy kialakult egy ilyen deflációs spirál Kínában, ez is arra ösztönzi az embereket, hogy ne költsék a pénzüket, hanem várjanak, mire minden olcsóbb lesz. Hát ebből nehéz kiszállni, dolgoznak rajta. De a kínai központi irányítás akkor tud mondani lazító intézkedéseket, amik az emberekre szoktak hatni? Hát a kínaiak, ha azt mondja, hogy nagy a megtakarítási hajlandóságok, akkor lehet, hogy nem fogják követni a pártirányítást. Az elmúlt néhány hétben tulajdonképpen 2 ilyen ösztönző csomagot jelentettek be. Az egyiknek
Mindegyik több részből áll. Az egyik az ilyen monetáris intézkedéseket tartalmazott, hogy például csökkentették a kamatokat. Most, hogyha alacsonyabb a kamat, akkor nyilván nem föltétlenül éri meg a bankba tenni a pénzünket, hanem akkor már elgondolkozunk azon, hogy akkor már akár el is költhetjük, hogyha úgyse kapunk rá magas kamatot. Vagy csökkentették a kötelező banki tartalékrátát, tehát hogy több hitelt tudjanak kihelyezni a bankok a lakosságnak is, fogyasztásra, befektetésre, egyebekre. Ez volt az egyik csomag, ez hathat a gazdasági szereplőkre, meg a lakosokra is. A másik pedig ez amit néhány napja jelentettek be, ez az ösztönző csomag, hogy az állam eladósodásának az árán egyszerűen pénzt pumpálnak az embereknek a zsebébe, hogy költsenek. Itt ugye ezt olyan módon is meg lehet csinálni, hogy nem készpénzt adunk nekik, hanem mondjuk vásárlási utalványokat, amiért mondjuk, nem tudom, december 31-ig nekik nem tudom, háztartási készüléket kell vásárolniuk, mert egyébként elveszik az érték. Tehát ilyeneket szoktak egyébként csinálni lokális szinten. Ez olyan, mint a szép kártya, hogy egy idő után el kell költeni a pénzt, mert különben elmegy. Igen, tehát megvannak az eszközei a kereslet fokozásának, vagy a fogyasztás fokozásának. Ezek persze korlátozottak, illetve, mint említettem, azt nem árulták el, hogy pontosan mennyi lesz ez a pénz, amit így valahogy az embereknek juttatnak ilyen-olyan transferekkel, tehát a befektetők most árgus szemmel figyelik, hogy mondjanak már egy összeget a pénzügyminisztériumból. Mi a baj az exporttal? Mi innen azt látjuk, hogy tele vagyunk kínai termékkel. Akkor mi a baj az exporttal? Azt látjuk, hogy Magyarországon tönkre mennek a webshopok, mert mindenki a Temuról vásárol. Mi probléma lehet az exporttal? Mindent onnan veszünk. Hát pont ez a baj, hogyha már mindent onnan veszünk, akkor már nem tudunk még több mindent onnan venni, mert telítődnek a piacok. Még növekszik az export, tehát itt nem arról van szó, hogy összeomlott volna, hanem még szeptemberben is egy 2%-kal több volt, mint az előző évnek a hasonló időszakához képest. Tehát ilyen szolid növekedés az van, csak hát ennek megvannak a korlátai, illetve hát ami nagyon fontos, pont az export tekintetében azok a különböző büntetővámok, amik ugye Amerikában a Trump korszak óta nem szűntek meg. Ugye Trump annak idején ilyen évi több száz milliárd dollár értékű kínai árura vetett ki büntetővámot, és ezek most is fennállnak, tehát ezeket a Biden adminisztráció nem nagyon piszkálta, meg a következő adminisztráció se fogja. Ugye máshonnan is igyekeznek több helyről a kínai árukat ilyen-olyan módon távol tartani, vagy a beáradásuknak a sebességét kicsit csökkenteni. Tehát tulajdonképpen ennek a nagy export expanziónak most tanra lett az a következménye, hogy reagálnak erre a kínaiaknak az exportpiaca, és próbálnak ellenintézkedésekkel valamit tenni azért, hogy valamit megmentsenek az otthoni gyártóikból. A kínai ingatlanpiaccal mi a gond? Az évek óta tart, de hát azt mondták, hogy ezt meg fogják oldani, és nem fogja egymás után magával rántani az egyik a másikat, meg a hitelező bankokat. Hát nem is rántotta. Azt nem mondták, hogy meg fogják oldani. Egyébként azt mondták, hogy kezelni fogják a problémát. Azt a problémákat nagyon megoldani nem lehet, hanem kezelhetőség határain belül lehet tartani őket, menedzselgetni lehet őket, amíg aztán jön egy következő probléma, ami az egészet elsöpri és zárójelbe teszi. Legalábbis az élet igazán nagy problémái, meg a gazdaság igazán nagy problémái is az ilyenek szoktak lenni, ezeket megoldani nem szokták, csak kezelni őket. Az a probléma, hogy az elmúlt 20 évben volt olyan év, hogy a kínai gazdaságnak a 30%-át is az építőipar, az ingatlan szektor adta, ez elképesztően torz arány. A legjobban fizető befektetés az ingatlan volt. Tehát mindenki ingatlant vett, mert annak ment fel folyamatosan az ára, és kialakult egy lufi. Hogy egész egyszerűen teljesen irreálisan magasak lettek az ingatlan árak, és a fejlesztők azok csak építették, az új lakásokat csak építették, egyre drágabban adták el őket, a kínai emberek egyre jobban eladósodtak, hogy megvehessék őket, mert az volt a pszichózis, hogy hát az ingatlan az csak a ingatlan ára az csak fölfele mehet. De nem lakni vették, hanem befektetésnek. Igen, ez egy jelenség, hogy természetesen lakni is vették, és az is egy elég egyedülálló adat, hogy a kínaiaknak a 90% az a saját tulajdonú lakásban lakik. Ez a nyugati világban ez egyáltalán nem egy szokásos adat. De hát miután már ott lakik, és még mindig épülnek a lakások, ezért a befektetés, ez ugye a magas megtakarítási rátának a nagy része is az ingatlanba ment, vettek második, harmadik lakást,
erre vonatkozóan voltak korlátozások. De azokat természetesen ügyesen ki tudják játszani a kínaiak. Bejelentik a nagymamát a családnak a harmadik lakásába. És hát egy idő után egyszer csak kiderült, hogy azért nem csak fölfele tudnak menni az árak, hanem lefele is. Ez nagyjából a Covid-válság idején volt, és akkor kiderült, hogy ez egy lufi volt, és hát voltak bizonyos ilyen piramis játékos elemei is az ingatlan fejlesztők bizniszeinek is, hogy a régi adósságokat, vagy a már lekötött lakásokat, azokat az új befizetésekből fizették, és onnantól fogva, hogy elkezdtek esni az ingatlanárak, és rájött mindenki, hogy mégsem jó az ingatlanba fektetni. Ez a lufi elkezdett leereszteni, szóval nem pukkant ki, arra nagyon figyeltek a döntéshozók, hogy ne legyen egy ilyen nagy pukkanás, ami elsöpri az egész szektort, hanem hát így egyenként építgették le a nagyon problémás cégeket. Nem mentették ki őket, az egy policy Kínában, hogy ha az ingatlan befektető cég az elrontotta, akkor ők nem fogják állami pénzen kimenteni őket, de mondjuk a problémás lakásállományt fillérekért átvették tőlük, és így kezelgetik ezt a válságot, hogy nagy boom ne legyen, de attól még egy ilyen leeresztés az van. De hogy lehet piramis játékot játszani egy olyan országban, amiről mi innen azt gondoljuk, hogy ott a hatóság mindenütt ott van, és mindent figyel? Hát volt már Kínában. Nem, sajnos még nem, de azért mondom, hogy innen így látszik. Elmenni, mert hogyha elmegy Kínába az ember, főleg, hogyha ott üzletelget, akkor azért nem ez az érzése alakul ki, hogy a hatóság mindenhol ott van, és mindent figyel, vagy pontosabban ott van a hatóság, mindent figyel, de a hatóság is érintett ezekben az üzletekben. Tehát ott a helyi vezetők, pártitkárok, önkormányzati, nem tudom, kormányzók, polgármesterek, ilyesmik, meg a helyi cégek, azok személyes jó barátai egymásnak. Tulajdonképpen nagy az átjárás a két szféra között, tehát a jó esély van arra, hogy a helyi ingatlan mogul az történetesen a helyi pártitkárnak az unokaöccse. Sok mindent el lehet intézni Kínában, meg nem voltak egyértelműen lefektetve a szabályok. Tehát ugye Kína járatlan utakon jár, meg olyan jellegű fejlődést egy ilyen méretű kultúrájú országban még soha senki nem produkált, mint Kína, tehát a szabályozás az mindig a tényleges piaci folyamatokat követi. Sose megelőzi őket, hanem követi őket, és hát hogy mondjam, hogyha nem tiltja valami, hogy tulajdonképpen semmi nem tiltotta, hogy a mostani befizetésekből fizessem ki az előző tartozásaimat, és hogy ne legyen semmilyen fedezete az új ingatlan építési vállalásaimnak. Ezt nem tiltotta tulajdonképpen jogszabály, úgyhogy akár törvényesen is működhettek, mondom, ilyen piramisjátékszerűen. De ennek ott az a következmény, hogy időnként börtönbe csuknak embereket, meg eltűnnek emberek akkor is? Persze. Tehát benne van az üzleti kockázatban? Nem, hát ez az üzleti kockázat, tehát nyilván ilyenkor, hogyha egy nagy ingatlan befektető hoz egy ilyen döntést, akkor fog egy kockás papírt, húz egy vonalat a közepére, jobb oldalra fölírja, hogy mik lesznek az előnyei, bal oldalra felírja, hogy mik a kockázatai. Kockázatok között szerepel az is, hogy börtönbe megyek. Esetleg akár ki is végeznek. Kínában gazdasági bűncselekményekért is szabható ki halálbüntetés. Ez nem jellemző, de ez előfordulhat. És akkor a végén megnézze két oldal között mi a balansz, és annak alapján eldönti, hogy meghozza azt a döntést, vagy nem, és sokszor vállalják a kockázatot. Kivel kereskedik Kína ma zavartalanul? Van-e olyan, akivel úgy kereskedik, ahogy ő akarna, és akkora profitot csinálott, amit ő elvár és jónak gondol? Alapvetően a globális dél országai az, ahol kevés az akadály. Itt is vannak már problémái, de értelemszerűen Oroszországgal most azért a saját feltételei szerint kereskedhet Kína, hiszen ott az oroszok vannak kiszolgáltatva a kínaiaknak, és sok olyasmit is vesznek tőlük olyan áron, ami nem feltétlenül az oroszoknak előnyös. Ott vannak a szomszédos dél-kelet-ázsiai országok, akik egyszerűen túl gyengék ahhoz, hogy ellenálljanak a kínai nyomásnak, ami kereskedelmi érdekeket is időnként ilyen politikai nyomásgyakorlással segít elő. Meg hát ott van Afrika vagy Dél-Amerikai, ahol semmiféle ideológiai vagy politikai probléma, konfliktus nincsen a kínaiakkal.
megnézik, hogy ki mit tud adni a másiknak, és akkor megalkusznak. Itt kezdenek problémák lenni, tehát például a brazilok elkezdték vizsgálgatni bizonyos szektorokban a kínai termék. Tehát lényegében egy dömping eljárás indult Brazíliába bizonyos kínai termékek ellen. Ilyenek máshol is várhatók, hiszen nyilván ezek a globális déli országok is érzékelik, hogy a kínai ipar azért nagy veszélyt jelent náluk, de azért egyelőre ők még abban a szakaszban vannak, hogy tulajdonképpen még örülnek is a kínai jelenlétnek, hiszen azzal ellensúlyozni tudják az eddigi túlzott nyugati befolyást. Az Oroszországgal való kereskedés az, ha úgy kereskedik Kína, ahogy ő szeretne, az azt jelenti, hogy egy nagyon jó üzlet? Hát nem rossz üzlet, hogyha rossz üzlet lenne, akkor nem kereskedne Kína. De Oroszország a világ legnagyobb országa, az nem tud pótolni egy Európai Uniós övezetet? Vagy itt még gazdagabbak az emberek, és több luxusautót vesznek? Hát saját termelésben Oroszország nem tud. Tehát a kínai gazdaság az 6-szor nagyobb, mint az orosz, vagy bizonyos számítások szerint 10-szer, és egy bizonyos területeken, még elektromos autókban oroszok sehol sincsenek. Tehát mondjuk még mindig mondjuk az orosz autópiacot még mindig a Lada uralja, tehát a Ladából a legmagasabbak az eladások, de 22 meg 23 között a kínai autó eladások azok több mint 500%-kal nőttek Oroszországban, meg egész egyszerűen nem tud annyi autót előállítani Oroszország, amennyire az oroszoknak szükségük van, és akkor ezt a rést, amit az európai gyártók hagytak, ezt a kínaiak pillanatok alatt dalolva, örömmel kitöltötték, és hát a másik irányban is a kínaiak természetesen nagy örömmel felvásárolják az orosz olajat, meg gázt, meg mindenféle ásványkincseket, hiszen ugye a Kína a világ műhelye, de neki mindenre szüksége van végtelen mennyiségben, és itt azért jellemzően a kínaiak szabják meg az árat. Tehát ők nem annyiért veszik a földgázt az oroszoktól, ahogy az EU-s tagállamok vették korábban. Annak mi a technológiai ugrásnak mi a magyarázata? Kínára nagyon sokáig úgy néztünk, hogy behozza, megveszi, lemásolja, megcsinálja. De az elektromos autózásban, meg a napelemiparban, mintha nem ez történt volna. Eleve ők csinálták jobban. Mitől? Itt volt egy nagyon tudatos politika. Tehát itt nem lehet általában a kínai államnak a befolyását, szerepét a kínai gazdaságban el szoktuk túlozni. Ott is nagyon sokról döntenek a piaci tényezők, de pont ezekben a fejlesztésekben egész egyszerűen született egy politikai döntés, vagy pontosabban mindig új meg új politikai döntések születnek arról, hogy mik azok a területek, amikbe számolatlanul kell önteni a pénzt. 2005-ben elfogadtak egy 15 éves nemzeti kutatásfejlesztési programot, amiben például szerepelt, hogy az akkori nagyjából GDP 0,5%-áról 2,5%-ára kell költeni vagy kell növelni a K+F, tehát kutatásfejlesztési költségeket, ezt lényegében 2020-as évek elejére el is érték, és kijelölték, hogy mik azok a területek, amiket fejleszteni kell. Leültek okos emberek egy íróasztalnál, és kitalálták, hogy a következő éveknek, évtizedeknek alaptechnológiája lesz az elektromos autózás, hiszen a globális felmelegedéssel kell kezdeni valamit, alaptechnológiája lesz ehhez kapcsolódóan az akkumulátoripar, oda kell iszonyú mennyiségű pénzt kutatásfejlesztésre, innovációra önteni, támogatni a kínai tudósokat, importálni külföldi tudósokat, hazahozni, hazahívni, hazacsábítani külföldről a tudósokat, és meg kijelölték néhány ilyen területet, mesterséges intelligencia, új anyagok, nem tudom, biomedicina, egy csomó mindent, és ezekbe ömlik a pénz. És mostanra van eredménye? És mostanra van eredménye, tehát itt a mennyiség, megjött az eredmény. mennyiség, persze, hát ez nyilván nem egyik napról működik, de azért, hogyha egy 15 éves programon már túl vagyunk, és hogyha elég sok pénzt öntenek, és ezt elég okosan költik el, akkor még hogyha csomó mindenre feleslegesen költenek, meg ezek azért elég nagy, hogy mondjam, tehát van súrlódás ezeknek a kutatásfejlesztési pénzeknek, és nem biztos, hogy minden a legjobb hasznosul, de azért a mennyiség az átcsap minőségbe. És ennek most már megvan az eredménye, ezt láthatjuk az elektromos autózásban, láthattuk az ön által is említett ugye napelemeknél, az is egy kifejezett prioritás volt, hogy a napelem technológiával, fotovoltaikus technológiában legyünk világelsők, ugyanez zajlik mondjuk a szélturbinák esetében, ugyanez zajlik egyébként a nukleáris reaktorok legújabb generációnak a fejlesztésében, és még egy sor területen, nem mindenhol
zajlik ez. Tehát egy csomó olyan terület van, ahol akinek még le vannak maradva, nem világelsők, de amiket ők kijelöltek, azoknak a területeknek a nagy részén vagy világelsők, vagy pedig mondjuk ilyen másodikak. Azt el lehet már mondani most 2024-ben, hogy a világ elkezdik követni a kínaiakat? Tehát amit a kínai tudósok nagy sok pénz befektetésével, sok gondolkodással kitalálnak, hogy az a jövő, akkor a világ is úgy gondolja, hogy az a jövő? Hát ez a mentális átalakulás, ez már zajlik nyilván azokon a területeken, ahol a kínaiak sikeresek. Tehát most már nem az a helyzet, hogy ide jönnek a kínaiak, és félünk tőle, hogy ellopják a technológiánkat, hanem ők félnek attól, hogy mi ellopjuk a technológiánkat, és majd látni fogjuk az itteni, nem tudom, a BYD gyárba, meg a CATL gyárba, hogy ők figyelik majd árgus szemekkel, hogy nehogy valahogy kiszivárogjon az ő technológiájuk a nagy magyar Alföldön, és ez nyilván máshol a világon is így van. Tehát vannak olyan területek, ahol már ők a trendsetterek, és ami nagyon fontos, hogy ők szabják meg a szabványokat. Ugye a szabványok kialakításában van az igazi pénz, mert onnantól fogva, hogy egy szabvány uralkodóvá válik, mindenki, aki az adott területen működik, az licenzdíjat fizet a szabvány tulajdonosnak. És akkor mondjuk a gyorsvasutak, hogy ne csak az autókról beszélünk, egy gyorsvasútépítésben is Kína ugye a világ első, ott is azért a világ nagy részén, elsősorban a globális délen, ott már ők építik a vasutakat, és ők szabják meg a szabványokat. És ott már ők mondják meg, hogy az adott szektorban mi merre hány méter. Mivel kell Kínával kereskedni? Azért kérdezem, mert Donald Trump elnökjelölt egy legutóbbi csatatér állambeli gyűlésén azt mondta, hogy aki megpróbálja a dollárt, mint első számú tartalék pénzt lecserélni, azt 100%-os büntetéssel fogom sújtani, mármint a termékeit. Alapvetően a kínaiak dollárban kereskednek, tehát a utóbbi években vannak olyan törekvések, hogy bizonyos országokkal, akikkel politikailag nagyon jók a kapcsolatai, bizonyos termékekért már yuanben fizetnek, de ez még nem általános, tehát a kínai külkereskedelemnek a nagy része az még mindig amerikai dollárban zajlik, és a kínai megtakarításoknak a jelentős része is még amerikai kézben van. Itt van egy ilyen hosszú távú cél, hogy tartalékvalutaként a yuant felépítsék a dollár helyett, vagy a dollár mellé, de ennek az elérésétől még nagyon messze vannak. Ez azért nehéz, mert hát azért tartalékvaluta csak konvertibilis valuta lehet, amivel ugye szabadon lehet kereskedni, már pedig a yuan az nem az. Tehát a yuan az egy államilag nagyon leszabályozott, lényegben nem konvertibilis valuta, nem fogják az országok az összes megtakarításukat yuanben tartani, mert hogy lényegben politikai döntésektől függ az árfolyama, meg egy csomó dolog vele kapcsolatban, úgyhogy itt egy hosszú folyamatnak a legelején vagyunk, és egyáltalán biztos, hogy ez a folyamat véget fog érni, tehát a dollárnak a hegemóniáját így kikezdegették, tehát bele-bele csípnek, mit tudom én, most legutóbb a szaúd-arábiaiakkal tárgyaltak arról, hogy a szaúdi olajat yuanért vennék meg, de ez csak egy tárgyalásnak a kezdete volt, csak lehet, hogy ide el fognak jutni, és akkor idő után más olajtermelő országokkal is ilyesmibe meg fognak állapodni, de ez egy lassú folyamat. A BRICS-et mire akarja Kína használni? Az egyértelmű, hogy Kína egy multipoláris világot szeretne. Tehát egész egyszerűen frusztrálja, maga szempontjából teljesen logikusan, hogy per pillanat azért még mindig az Amerikai Egyesült Államok a legbefolyásosabb nagyhatalom a világon, ugye a csapatai, vagy a hadserege mindenhol ott van, Kína partjaitól nem messze is ott vannak, Okinawán, meg nem tudom, Dél-Koreában, meg egyebekben. A dollár alapvető tartalékvaluta, meg a kereskedelemnek az alapegysége. Ez zavarja a kínaiakat, mert hát azt látják, hogy az amerikaiak ezt a katonai, gazdasági, pénzügyi, stb. Pozíciójukat, ezt politikai céljaik érdekében is ki tudják használni, és ezért csökkenteni akarják az amerikai befolyást mindenhol a világon, és kialakítani egy multipoláris világrendet, aminek ők az egyik fontos pólusa, és akkor legalább a saját régiójukban ők mondják meg, hogy mi merre hány méter, és ennek az egyik eszköze a BRICS, hogy összegyűjtötték a hasonló gondolkodású államokat, amikkel rengeteg nézetkülönbségük van, hogy Indiával, még területi vitájuk is van, de abban mindezek az államok egyetértenek, hogy túl erős az Egyesült Államok, és mindegyik számára kedvezőbb lenne egy többpólusú világ, egész egyszerűen nagyobb mozgástere lenne, úgyhogy Kínának a BRICS az ennek a célnak az elérésének az egyik eszköze. Itt tud egyeztetni a brazilokkal, indiaiakkal, oroszokkal, illetve most ugye a dél-afrikaiakkal meg van egy
csomó új tag, hogy hogyan tudnák ezt az amerikai hegemóniát így lebontani, erodálni. Köszönöm szépen. Az elmúlt egy órában Salád Gergely, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem és a Magyar Külügyi Intézet munkatársa volt az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Király István Dániel felelős szerkesztő, Szatmári Katalin felelős szerkesztő és Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek gondolták, akkor javaslom, iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, mert akkor a következő beszélgetést automatikusan kapják majd meg. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold, a hosszú távú megtakarítások szakértője.